A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Szép jó estét kívánok, köszöntöm kulturális magazinunk a Paletta nézőit a 2024-es esztendő második kedjén, január 9-én 17 óra 20 perckor. Mai adásunkban a szimfonikusok új koncertjével, illetve az Örökségcsoport Művészeti Egyesület ünnepéről, egy új színházi tér avatásáról, illetve a Caligula helytartója című darab bemutatójáról készült beszámolóval várom önöket. Tartsanak velünk! Idén is teltház fogadta az Alba Régia Szimfonikus Zenekar újévi koncertjét a Vörösmarty Színházban. Dobszai Péter vezényletével klasszikus darabok csendültek fel az évnyitó hangversenyen. A hagyományok tovább élnek, az Alba Régia Szimfonikus Zenekar sokszínű műsorral várta a székesfehérvári zenebarátokat hagyományos újévi hangversenyén a Vörösmarty Színházban. A program első felét Dvorzsákra fergeteges lendületű karnevál nyitánya indította, majd Johann Strauss műveivel Bécs aranykorának andalító táncmuzsikájából kaptunk színes válogatást. Az első dallamokat rendhagyó módon, ugyanakkor az egyedülálló tradícióhoz hűen, köszöntőjét követően Cserpakovics András polgármester dirigálta. Szép hagyomány a Székesfehérvár kulturális életének, hogy az évad nem akárhogy, hanem egy újévi koncerttel kezdődik itt a Vörösmarty Színház épületébe. Köszönet a szimfonikus zenekarunk tagjainak, dolgozóinak, munkatársainak és természetesen a színház munkatársainak is, hogy lehetővé teszik azt, hogy ne csak beleessünk az új esztendőbe, hanem azt megfelelő módon, méltó keretek és körülmények között gyönyörű melódiákat hallgatva indíthassuk el, és ezáltal a kulturális élet is induljon. Így lesz ez bizonyára a mai koncerten is, és hát nagy öröm, hogy tavalyi évvel ellentétben most nem arról kell beszélnünk, hogy a koncert után két-két és fél hónapra be kell zárnunk a színház épületet az energiahelyzet miatt, hanem azt tudjuk jelezni, hogy a kultúra eme központja, amit a régió kulturális életének is meghatározó helye, az folyamatosan nyitva lesz és várja azokat az érdeklődőket, akik akár egy színházi előadásra, vagy éppen egy komoly zenei koncertre, vagy éppen egy balett előadásra eljönnek, és ezáltal maguknak, szeretteiknek örömet okoznak. Mint hogy bízom benne, hogy az elmúlt egy-másfél hét az mindenkinek az örömről, a mosolyról, a jókedvről szól, és hát ezt kívánom mindenkinek az új esztendőre is. Boldog új évet Székesfehérvár minden polgárának! Ez a koncert hagyomány, ugyanakkor rendhagyó is, hiszen maga a polgármester is vezényli a zenekart. Készül erre a kihívásra, polgármester úr? Igen, előbb igazgató jelezte, hogy ahogy most befejezzük ezt az interjút, bemegyünk és megbeszéljük, hogy mit kell csinálni. Az első 10-15 másodperc, ha más nem, legalább biztos szórakoztató lesz a zenekarnak és a közönségnek is. Nekem kicsit nehezebb, de eddig évekből is túléltük, és valóban ez ma már egy szép és kedves hagyomány az év elején. És bízom benne, hogy sokak arcára ez is mosolyt csalt, mert úgy utána maga a két órás koncert biztos, hogy sok örömet okoz majd. Ruf Tamás, a zenekar igazgatója örömének adott hangot, hogy az esten ebben az évben is olyan programot kínálhattak a közönségnek, amely kivételes zenei élménnyel gazdagította az estendéget. Egy nagyon termékeny és nagyon-nagyon boldog esztendőt tudhatunk magunk mögött. Egy nagyon szakmailag egy boldog, termékeny év volt a 2023-as, és hát nagyon-nagyon abban bizakodunk és abban reménykedünk, hogy a 2024-es esztendő is koncertekben és nagyon szép élményekben gazdag lesz. Ennek tükrében az hagyományos újévi koncert mit ad a közönségnek? Én azt gondolom, hogy
a kérdésben a válasz benne volt, hagyományt ad, összetartozást fejez ki ez az újévi hangverseny. Egyfelől megmutatja, hogy a bécsi monarchia idejéből elindult hagyományok mentén egy nagyon-nagyon szép zenei, kulturális hagyományt tudunk ápolni és továbbvinni. Másfelől a fehérvári polgároknak egy nagyon-nagyon fontos társadalmi eseményévé vált ez a újévi hangverseny. Azt gondolom, hogy nagyon fontos, és aznak a fontosságát pedig az jelzi, hogy zenével ünnepeljük az új esztendő első napját, hogy tulajdonképpen november végén már teltházas volt ez a koncert. A verseny dirigense, a zenekar művészeti vezetője Dobszai Péter volt, aki ezúttal is bizonyította, hogy a kiérlet magas szintű műhely munkának köszönhetően a szimfonikusok fontos talpontjai a művészetek hierarchiájának Székesfehérváron is. Az idei újévi koncertnek, az előző két évi újévi koncertekhez viszonyítva az az újdonsága, hogy a Strauss félidő, ami az előző két évet is jellemezte, az most egy dél-amerikai félidővel van kiegészítve. Nem teljesen igaz, amit mondok, rögtön pontosítva, mert Bernstein Kandi nyitánya is elhangzik, ami nem dél-amerikai zenét használ, és nem is ott íródott, de mégiscsak a leghangsúlyosabb része a második félidőnek az Dél-Amerikából érkezik majd. Azt is elmondhatjuk, hogy az újévi koncerteknek, de tulajdonképpen a 2021 óta láthatott Alba Régia szimfonikus zenekari koncerteknek a legnagyobb zenekari létszáma fog ma a színpadon helyet foglalni. Éppen ez a Bernstein Candide nyitány az, ami a fafúvósokat, rezeket és ütősöket is olyan dús hangszerelésben használja, amilyet az elmúlt években nem tudtunk megvalósítani, de most eljött ennek az ideje, és a kidolgozottságát a programnak igyekeztünk szintén ehhez a mércéhez igazítani, úgyhogy egy igazán ünnepi estére készülünk. Milyen volt a felkészülés, hiszen nagyon jól tudjuk, hogy kihívás az ünnep. Igen, a karácsonyt természetesen úgy igyekeztünk beosztani, hogy mindenki otthon a családjával megélhesse az ünnepet, feltöltődhessen, de a két ünnep között 27-től 29-ig, 30-ig tartottunk próbákat, úgyhogy igyekeztünk olyan módon megszervezni az életünket, hogy mindenki a családjával is lehessen, de ez a mai este ez ne szenvedjen hiányt az előkészítésben. Aki a szimfonikusokat választotta az új év első napján, ezúttal sem csalódhatott. A felhőtlenül játékos, fergeteges koncert megalapozta az új év hangulatát minden koncertlátogatónak. Új színházi térrel gazdagodott Székesfehérvár Székely János Kaligula helytartója című drámájának bemutatójával megnyílt az Örökségcsoport színházterme a Várkörút 54 szám alatt. We'll be right back.
Első előadását tartotta új otthonában az Örökségcsoport Művészeti Egyesület. A népszerű és sikeres színjátszó csoport a Várkörút 54-ben találta meg, és közös munkával létrehozta azt a színházi teret, ahol a jövőben a fehérvári amatőr színpadok, diákszínpadok, kulturális projektek, próba és előadásteret találnak, ahol önálló produkciókat hozhatnak létre. Az egyesület elnökeként megerősítést jelent neked, hogy egy ilyen új térben, egy ilyen fantasztikus lehetőséghez jutott ez a társulat, illetve a többi olyan amatőr társulat, akik azért nagyon sokat tesznek a kulturális életért Fehérváron. Mindenképpen, ugye eleve én inkább úgy gondolom, hogy ez az Örökségcsoport Művészeti Egyesület, ez inkább egy közösségi dolog, közösen hoztunk létre mindent. Most az, hogy pont én vagyok az elnöke, nyilván volt egy alakuló gyűlés, ahol rám esett a választás, de alapvetően mindent együtt csináltunk, és semmiben nem döntök egyedül. Éppen ezért úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó megerősítése annak, hogy ha közösen szeretnénk valamit létrehozni, akkor én azt gondolom, hogy sikerülhet, hogyha mindenki ugyanazért dolgozik, és persze amikor már létrejött ez az egyesület, és gondolkoztunk ezen a helyen, akkor azért beszélgettünk arról, hogy nagyon sok más társulat is van Székesfehérváron, akik hasonló problémákkal küzdenek, és akkor miért ne segítsük egymást, hogyha esetleg nekünk előbb lesz lehetőségünk arra, hogy ezt megtegyük. És hát így alakult ki ez a hely, így vontunk be egyre több társulatot, egyre több tagot, és mindenképpen örülök, hogy ez így létre is tudott jönni, és most kicsit még nem is hiszem el, hogy most már itt állok egy kész színpadon, és nem sokára kezdődik az első előadásunk. Meg annyi színházi műhelynek voltál és vagy fontos tagja. Ez a társulat mit szólt ehhez az új lehetőséghez? Hát ők nagyon örültek neki, de tulajdonképpen ez a lehetőség inkább belülről alakult ki, tehát hogy a csoport hozta létre a lehetőséget, nem pedig a lehetőség jött szembe a csoporttal szerintem, és éppen ezért nem ért senkit meglepetésként, hogy lett ez az egész hely. Az egykori üzlet és raktárhelyiség felújítását ők maguk végezték, amelyet egy teltházas első bemutatóval, Székely János Kaligula helytartója című drámájával koronáztak meg Somos Ákos rendezésében. Egy olyan igény hívta létre tulajdonképpen ezt a helyet, ami szerintem nem csak a mi csoportunkra volt jellemző, hogy a elképesztő hagyományokkal rendelkező fehérvári amatőr, illetve független színjátszásnak legyen egy új játszóhelye, találkozóhelye, egy ilyen szellemi központja, ahol az Örökségcsoport mellett más városi csoportok, vagy diákszínpadok, vagy éppen alkalmi társulások is időnként meg tudják mutatni magukat, és tudnak próbálni, mert ez volt a másik nagy probléma, hogy nagyon kevés állandó próbahelyünk volt. És ha már így alakult, akkor a körülményeknek az egészen szerencsés összejátszása folytán tulajdonképpen minden megvalósult, amit szerettünk volna, és ebben nagyon sok embernek van benne az egészen fantasztikus áldozatos munkája. Ez egy üzlethelyiség volt, vagy raktárhelyiség, már nem is tudom, itt a Várkörúton, és a tulajdonos, aki nagyon jó néven vette ezt tulajdonképpen, hogy milyen szándékkal szeretnénk ezt kibérelni, és nagyon pártolja a színházat. Ő minden lehetőséget megteremtett, és minden engedélyt megadott ahhoz, hogy ezt átalakítsuk. És hát tényleg a számomra is kicsit örömteli meglepetés volt, hogy ebben a csapatban, a mi csoportunkban hányan, hányféle dologhoz értenek, mert ahhoz, hogy ez egy színházi tér legyen, ahhoz nem csak színházat kellett tudni csinálni, hanem az építészeti, meg a műszaki átalakítástól kezdve a varrásig mindenhez, a nézőtér összeállításához, összeszögeléséhez, tehát mindenhez kellett valaki, és hát megint kiderült, hogyha sokan akarnak jót, akkor ezek az energiák így összeadódnak, és így létrejöhetett egy olyan hely, amelynek lesz saját repertoárja, lesznek saját előadásai, és hát remélhetőleg a fehérvári nézők majd hamar megszokják, hogy van egy új hely, ahova színházba lehet járni. Bent a templomban. Nem lehet. Bánom is én akármilyen zugaiban, csak oda bent legyen. Nagyon-nagyon fontos, a mai előadást már láttuk egyébként a rendezésedben a Köfényművelődési Házban, tehát én azt gondolom, hogy ez is egy teli találat volt. A Kaligula helytartója
Alapvetően én szerintem kamaradráma, de még nem játszottuk egyszer sem kamaraszínpadon, mert eddig mindig úgy alakult, hogy ilyen igazából nagy színpadi körülmények között. És most először itt a saját helyünkön tudjuk ezt tulajdonképpen ezzel avatni, úgyhogy igen, rendezőként is, meg ilyen színház szakmailag is izgalmas lesz, hogy egy teljesen más térben ez hogy szólal meg. Hát én bízom benne, hogy legalább olyan erősen, mint a nagy színpadon. A további januári programban szerepel az Örökségcsoport többszörös fesztiváldíjas darabja, Svekje Mihály az Örökség című nagy sikerű előadása, illetve a Prospero színkör két fellépése. A tervek szerint színre kerül a Teddy színpad Cyber Cyrano című előadása, illetve több korábbi fehérvári amatőr színpadi produkció is. Ahogy az előbbi anyagban beszámoltunk róla, új színházi tér nyílt, most pedig visszatekintünk, hiszen a V54 ünnepen az Örökségcsoport Székely János Caligula helytartója című darabját adta elő. A darab Somos Ákos rendezésében került színre, most nézzük meg együtt a darab premierjéről készült összeállításunkat. Ennek tehát most meg kell lenni. Gondoljátok meg! Egy ilyen szobornak nem a beléje olvasztott arany, még csak nem is a művészi ügyesség adja meg súlyás becsét, hanem itt ábrázols jelent. Caligulát. Urunkat, Istenünket ábrázolja, Rómát jelenti. Mit tett Petronius Szíria helytartója, ha Caligula arra kötelezi, hogy a jeruzsálemi zsinagógába a császár szobrát állítassa be hatalmi szimbólumként? Székely János drámaíró a 20. század második felének egyik legfontosabb alkotójának, Caligula helytartója című 1972-ben született drámájában olyan kérdéseket fogalmaz meg, amelyek túllépnek a regionális és aktuálpolitikai meghatározottságokon. A darab az Örökségcsoport előadásában, Somos Ákos rendezésében került színre. Meg szeretnék érteni valamit. Te tűnsz a legértelmesebbnek, te ne elmagyarázod, mondd! Mit akarnak? Vérfürdőt, nemzetírtást. Nem értik meg, hogy muszáj? Miért volna muszáj, uram? Fokol be, mert hiszen te sem érted. Nézd, jó uram, hogy te muszájnak tartod, azt én megértem. Hogy erőd is van véghez vinni, amit muszájnak tartasz, értem azt is. De hogy legbelül, hogy lényege szerint, miért volna muszáj, ezt nem tudom belátni. Egy olyan darabról van szó, amelyik valóban egy ilyen kortalan klasszikusnak mondható most már, nagyjából már 50 éve, hogy megírta ezt Székely János, vagy hát közel 50 éve. Nekem ez, amióta először olvastam, lehettem olyan 19 éves, azóta az egyik kedvenc magyar drámám, és valóban eljátszottuk egyetlen egyszer, amikor 20 éves voltam egy ilyen fiatal, majdhogy nem diák színpad jellegű társasággal, és most, hogy ennyi idő elteltével ez az Örökségcsoport itt van, ezért azt gondoltam, hogy ezt most ideje lenne megint elővenni, és valóban azt érzem, hogy maga az ereje, a költőisége, a logikája, a tisztasága, az semmit nem változott, és ma is ugyanúgy érvényes. Most már hagyhatjuk, Lucius. Képzeld, az este megérkezett. Írásban jött itt a levél, urunk császárok, visszavont a parancsát! Nem mond. Kihárták! Tényleg kihárták! Használt az arany, hiszen minóta Agrippa az érkezett, ő is állandóan ezt papolja, mégsem hittem! És most, itt az írás próbusz! Megúsztuk! Petronius méltó ellenférre lel a helyi főpap Barakiás személyében, aki vitalpartnereként lehetetlen morális helyzetbe hozza a rómait. Egy nemzetet megsemmisíteni egy szobor miatt? Az én családomban mindig is nagyon fontos volt a hitnek a kérdése, és úgy érzem, hogy ez a darab ezt is feszegeti, ennek a kérdését is feszegeti, nem csak az emberi szabadságot, hiszen az egész darab arra épül, hogy a rómaiaknak a konfliktusa a zsidókkal, és azért nagyon gyakran felmerül maga a darabban is, hogy ki az Isten, mi az Isten, és tulajdonképpen bennünk ez hogyan él meg, és hogyan van szerepe az emberi szabadságban. Nekem, aki egy egyházi gimnáziumban tanult, ez nagyon fontos volt ebben a színdarabban is. Tisztelt Uram! Éppen másfél éve, hogy ezt a türelmes, okos és emberséges beszédet
Először csodáltuk tisztelt helytartó Ajkai. Én akkor megmagyaráztam neki, miért lehetetlen, amit kér, és úgy tűnt, megérti. Most mit mondhatnék? Talán csak ennyit. Ne kiméljetek. Egészen nyugodtan öljetek halomra minket. A lázadás és a lázítás drámájának kérdése képes-e Barakiás főpap szavakkal szétzúzni egy fennálló rendet, Caligula parancsát? Felébredhet-e a helytartóban a kétely? Mert ha igen, nem csak a rend omlik össze, hanem egy megingathatatlannak vélt ember, Petronius is elbukik. A 70-es évek végén volt az ősbemutatója ennek a darabnak, amit a Magyarországon, amit a 70-es évek elején írt Székely János, és nyilván az akkori Ceausescu-i Romániában elnyomott magyar kisebbség szószólójaként félelmetes erőt adott a történelmi háttér annak, amit ő itt bemutat, zsarnokságról, elnyomásról, a hatalom vergődésében. Maguk a hatalmasok is, ahogy szoronganak, és hogy az emberi szabadság mindenféle csorbát szenved. Aztán hál' Istennek a történelmi háttér kicsit változott, de annyi állandó, és tulajdonképpen sajnos azt kell mondani, hogy örökérvényű mondani való van az emberi szabadság korlátairól, és arról, hogy hogyan szenved csorbát a hatalom akkor, amikor a legteljesebbnek és a legtökéletesebbnek hiszi magát, hogy ez gyakorlatilag időtlen. Rád is dühöng. Ez olyan szerencse, hogy túl messze vagy, különben már rég nem érnél. Azt még meglátnunk. Mi baj vele? Dühös dorgálást küld fortissimo-ban. Megtűzdelve számos kegyetlen fogadkozással a jövőre nézve, hogyha továbbra is haboznál szobrát Jeruzsálemben felállítani. A darab mai világunk rejtélyes valóságtartalmát is boncolgatja. Keresi és megadja a választ, mikor és miért mondunk igazat. Mi történik velünk, ha behódolunk a becsület, a barátság, a hűség, az árulás és az öncsalás misztériumának. Ez egy olyan témát boncolgat, ami nem csak akkor volt aktuális, mikor íródott, hanem azt hiszem, hogy most is az, sőt lehet, hogy mondhatjuk azt, hogy tulajdonképpen mindig az is lesz ugye a hatalomhoz való viszonyunk, illetve hogy maga az a világ, amit ez a hatalmas ember létrehoz ebben az esetben, vagy máshol a hatalmasok, ez mitől marad egyben, hogy nem csak ő tartja fent, hiszen a legkisebb szereplő is ebben résztvevő, és amíg mindenki asszisztál ahhoz, hogy ez a rendszer fent maradjon, amit a Caligula helytartójában is látunk, ugye ez a besúgó, mindenki mindenkit kitúr, meg áskál, meg feljelent, ez azt hiszem, hogy ez egy olyan kérdés, ami mindig aktuális. A darab kérlelhetetlen pontossággal mutatja be a helytartó kétségbeejtő helyzetét és emberségéből fakadó tragédiáját. A szerző olyan általános érvényű, morális kérdéseket állít fókuszba, amelyeknek köszönhetően a dráma mit sem veszít aktualitásából, hiszen mindig létezik a hatalom és a hatalomnak kiszolgáltatott ember konfliktusa. Voltak éppen szükség mentségre, ahol nincs mentség. Székesfehérváron Závodszky Noémi színművész vezetésével idén is folytatódnak a Fátyol színkör foglalkozásai. A Gárdonyi Géza Művelődési Házban felnőttek ismerhetik meg a színészet rejtelmeit. Budapesttől Miskolcon át egészen Székesfehérvárig több mint egy tucat helyszínen működik Fátyol színkör, amelynek különlegessége, hogy heti egy alkalommal kiváló színművészek értő és gondoskodó segítségével a résztvevők bepillantást nyerjenek a színház működésébe. A színészet alapjaitól elindulva a beszéd és helyzetgyakorlatokon át egészen a színpadra lépésig. A foglalkozáson a résztvevők megtapasztalhatják, miként épül fel egy szerep, egy darab, hogy aztán a színpadon is bizonyítsák elhivatottságukat. Egészen konkrétan Osgyáni Mihály az egésznek a kitalálója volt az, aki engem felhívott telefonon, és ő kérdezte meg tőlem, hogy én elvállalnám a székesfehérvári helyszínnek a vezetését, és örömmel mondtam igen, mert nem titkolt vágyom volt valami hasonlóval foglalkozni, mert már évek óta tehát tényleg azt éreztem, hogy ennek úgy lehetne létjogosultsága az életemben, de úgy nem éreztem, hogy ennek az egésznek a megszervezésével, meg az ügyintézésekkel foglalkozzak, és így annyira jó, hogy ezt intézi más, engem meg felkértek arra, amit szeretek csinálni, és tulajdonképpen így konkrétan csak a színházal és a szakmámon foglalkozhatok.
Miként épül fel egy találkozó? Ugye itt azt kell tudni, hogy amatőr civil foglalkozású emberek járnak össze, felnőtt emberek, akik hobbinak, vagy egyéb más indítatásból, ez mindenkinél egyéne válogatta, hogy miért jelentkezett, de nagyon hamar kiderült, hogy csoportá kovácsolódtak. Leginkább én úgy tudnám megfogalmazni, hogy a cél az volt, hogy mindenki kilépjen a komfortzónájából, és megtegyünk együtt egy közös utat. Én nyilván tudatosan felépítettem azt, hogy lehet akár a nulláról elindulva eljutni valahova, hogy a végeredmény az legyen. Az első 3 hónap az csak erről szólt, ismerkedésről, meg gyakorlásról, helyzetgyakorlatokról, versekről, beszédgyakorlatokról, alapokról, hogy aztán majd tavasz vége, nyár elején be tudjunk mutatni egy darabot, amit majd egyszer valahol, valamelyik színpadon, még ezt nem tudom pontosan, itt Fehérváron előadjuk, amit majd meg lehet nézni, és hogy ez egy közös játék legyen, hogy itt mindenki jól érezze magát, fejlődjön, fejlődjünk, segítsünk egymásnak, és elképesztő büszke vagyok a csapatra. Már az első alkalom kezdetétől, akár azt mondom, hogy aznap a befejezésig óriási utat tettek meg, de alkalomról alkalomra látszik a változás, a fejlődés, kinyíltak, tehetségesek, ügyesek, lelkesek, szorgalmasak, csak jól tudok mondani róluk, élmény velük dolgozni. Megerősítést jelent ez neked nyilvánvaló, de valószínűleg nekik is megerősítést jelent, hogy elindultak a semmiből, hogy megérkezzenek. Igen, igen. Ezt mondjuk nyilván ők jobban el tudnák mondani. Engem ez óriási örömmel tölt el, és ki tudja, hogy mit hoz majd a jövő, nem tudhatjuk. De az biztos, hogy már mindenki most úgy nyilatkozik, hogy nem szeretné idén abba hagyni. A végcél természetesen Székesfehérváron sem lehet más, mint egy produkció színpadra állítása, de a legfontosabb, hogy ezt egy olyan közösségben valósíthatják meg, amely barátságot és megerősítést hoz mindnyájuknak. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk a jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt. Viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.